Már kellemes. Mert én elaludtam. Jól érő. Milyen buli? Milyen buli? Milyen buli? Krambuli. Ugye most nem volt, most nagyon szar volt a buli. Milyen ugye? Buli? Egy örül a nyereménynek. Az meg most jöttünk. Mi most érkeztünk. Komolyan, most jöttünk. De... Áááá! Segítsen! Áááá! Az előbb kérdezem a takit, állott egy üveg borral, nem mondta, hülye vagy, korán reggel bort bírsz inni? Ez mondja, abban nincsen szén sem. Még ilyen hülye, de... Hamarosan fogom indítani a versenyt. Ez a verseny ugye egy emlékverseny is lehetne, mivel egyel kevesebben vagyunk. Tavaly itt volt még velünk Tóth Sándor horgásztársunk, sajnos ő már nem lehet velünk, úgyhogy ez a dudaszó most a Sanyinak az emlékéért is fog szólni. Na merítőd megkattam. Oh, nem baj, leszarom, baszni. Csapat álljon is. Yes, yes, yes. Várjál, ott van. Versenyen mindig szokott lenni a verseny megelőzően buli. Most is így volt? Nem tudom, én nem hallottam még róla, hogy lennének bulik olyan egy versenyen. Semmilyen? Semmi. Bunyadás van mindig. Néha egy-egy ember elveszik, berugik, de azon kívül semmi. Tehát most azt kifogjuk sípon, de akkor szar az egész? Hát szarnak nem mondanám, a hangulat jó, de bulitól ez messzi van. Aha, tehát nem a Kalacsi Jánoson múlik, ugye? Nem, egyáltalán. Nem. Nincs ital, semmi, nem isztok? Nem. Hát, gyűlöljük az alkoholt. Na jó, na ennyi. Hát a sportember az nem iszik. Langyos te a reggel, aztán ennyi. Esetleg némi üdítő, sör, pálinka, ilyesmi, ez felejtő. Láttam, hogy reggel nagyon sok horgász, és meg is lepődtem rajta. Hát ilyen 20-30 horgász reggeli tornával indította a napot. Ez mindig így van nálatok? Igen, erre van egy begyakorolt ilyen szisztéma, fekvőtámasz, négy ütemű, ilyesmi, kis húzockodás. Aztán utána indult a peca, addig nem, bemelegítés nélkül semmi. Nagyon jó. Na akkor jó horgázatot. Köszönöm. Nem fog senki semmit. Ah, csak azt hallom, hogy mérlegelő. Nem, azt hallod? Mert a fő csinálja az ebédet, azt mondják, hogy méregerős, ó, méregerős. Azt nem, hallod. Azt mondják, a mélegelő. Milyen volt a tegnapi éjszaka, mert azt mondták itt a többiek, hogy nem volt semmilyen buli. Volt? Hát,
lagymatag volt, lagymatag, valami nagyon, nagyon gyenge eresztés volt. Nem tudom, a DJ az ki volt, mert nem volt a toppon. Próbáltunk mi hangulatot teremteni, de hát még fejlődnie kell a DJ-nek. Uh-huh. Hát kemény sport a horgászat, arra föl kell készülni, be kell edzeni, be kell melegíteni az izmokat. Nem úgy van az, hogy leülünk, és leülünk a székre, bedobjuk a kukoricát, azt akkor várjuk a bajszos pontyocskát. Uh-huh. Hány kilométert szoktál futni reggel? Reggel? Este szoktam futni, reggel munkában megyek, ott sokat dolgozok, de esti futás az olyan 5-8 kilométer. De ma reggel nem, akkor futottál ma reggel? Hát te háromszor megkerültem a tavat. Na, nagyon jó, nagyon jó. Ez a lényeg. Kellett. Ezt Kalacsi Jánostól nem látjuk valahogy. Nem mutatja a jó példát? Hát, megpróbáljuk átszoktatni a jó példára őt. Gyere, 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 gyorsan, gyere, fogtok egy halat. Oké, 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 csak gyere. Bizsülök. Ajde, szarodok. Jaj. Már megyek. Gyere, gyere. Nagyon kell. Tegnapi buli. Megyek már valahol? Menj el, megyek! Ti honnét érkeztetek? Pestről. Az ott van Szeged mellett, igaz? Majdnem igen. Milyen csajt használtok? Gilisztát vagy csontit? Kukoricát. Aha. Akkor azért nem fogtok. Gumikukoricát? Csak az ananászos gumikukorica. És hány órakor indultatok reggel? 5 órakor. 5 óra előtt? Fél 5-kor. Jó is, hogy nem tegnap jöttetek, mert itt buli szokott lenni, és nagyon szar buli volt. Hallottátok a hírét? A tavalyit se hevertétek ki? Nem, igaz, se hevertünk ki. Az ember a WC-re se tud elmenni. Ha, meg is van. Hajlik a bot. Melyik városból érkezett? Nem látok. Menjem. Melyik városból jöttél? Budapest. Mellől. A Szeged alatt. Mivel horgászol? Mivel? Mit bottal? Menjem. Ez jó, hogy mindig félre. Nem is akarjuk zavarni. Még egy kérdés. Na. Jó ez a Kalacsi verseny? Jó, de télen sokkal jobb volt minden. Több a hó. Menjem, nem. Ez szép lesz. Szép lenne, ha nem azt a nagy kórót hoznám onnan, amilyen egész bokrot. Hány éves korod óta horgászol, hogy ilyen ügyesen fárasztod a bokrot? Egy olyan 16 éves korom óta. Akkor 3 éve horgászol? Köszönöm szépen, megtisztelsz, de egy olyan... De csak 2. Nézd a fogást! Hatalmas fogás, igen. Ebből ez meg lesz, meg van. Ez tényleg? Ez megvan. Van valami? Nincs. De nem is lesz, ugye? Na, majd a nagyok megmutatják, hogy kell fogni. Én csak próbálkozom. Jó, menjél, szaladjál. A 9-es faházban van eladó hal. 9-es faházban van eladó hal. Konzerv. Az igazi horgászat igazából online megy, telefonon keresztül. Mi az applikációnak a neve? Tehát ez az applikációnak a neve, hogy fotókat nézegetek. Egy gyors kérdés, Orsi. Miért nem horgászol? Mert azért, mert a horgászat nyugtat, és te most ideges vagy, nem? És nem akarsz lenyugodni? Nem. Most csak kívülről erősítem a csapatot. Reggel azzal kezdted a napot, pedig mondták a horgásztársaid, hogy tornáztál, négy ütemű fekvőtámaszt csináltál bemelegítésként a horgászat előtt, és megettél egy nagy zacskó zappelyhet. Hogy ennek van jelentősége a horgászat, vagy a halfogás miatt, vagy nincs? Azért volt, mert szeretem, de persze a fekvőtámasz az alap ilyen. Hát de 700 fekvőtámasz, azért az valljuk be, az nem kevés. De nem is sok. Van, aki horgászik, van, aki csak pakol mindig. Hát ki, hogy én szokta. Továbbállok. Van, aki továbbáll.
Az Orsi ellenőrzi a fogási naplókat online. Nagyon figyel mindenre, ő az, akit felel azért, hogy minden rendben legyen. És úgy néz ki, hogy minden rendben is zajlik, hála neki. Ő olyan, mint a tenisznél a versenybíró, hogy mindenre figyel, ő minden dobásra figyel. Egész partot látja a telefonon, ellenőrzi drónon keresztül, hogy mi történik, és akkor minden dokumentál. Hát fantasztikus. Hol a videós? Hol a videós? Látta valaki a videóst? Látta valaki a videóst? Hol van? Hol a videós? Na, mert mindenki tornázott, a horgássport az ilyen. Hogy reggel futni szoktak, sportolni, tornázni, volt, aki még futópadot is hozott az kettőt. Az igen. Úgyhogy te miért nem tornáztál? Én a szobába tornáztam. Azt nem akarjuk tudni. Egyelőre elég gyalázatos. Volt egy-két, valami kijött ide a lábamig, aztán jelbugráltattam az orra előtt, az se érdekelte. Mit szólsz az új szabályhoz, amit bevezetett a Kalacsi János, hogy a verseny előtt sportolni kell 20 percet minden horgásznak? Fekvőtámasz, mint ami ma reggel is volt, hogy tornáztatok. Basszus, én ezt kihagytam. Azt a kurvát. Mert sokan önállóan neki is kezdtek. Igen? És mindenki tornázott. Ez elképesztő, hát meg kell mondom, én ezt kihagytam, de bepótolom. Bepótolod. Tehát esküszöm tényleg mindjárt. Uh-huh. Úgy sincs más dolgom, mert itt halat nem fogok, tehát nyilván akkor nekiállok és akkor sportolok. De sokan fognak halat. Aha. Hát igen, ők biztos megsportolták a kötelezőt. Uh-huh. De jó ez a Tiszató amúgy. Nagyon klassz, én nagyon szeretem ezt a Tiszatavat. Ez a Duna Delta, ez lenyűgöző, tehát ez a varázslatos élővilág, gyönyörű narancssárga bóják itt, ahogy természetes környezetükben elhelyezkednek, ez csodálatos. Úgyhogy szeretem. Várod már az ebédet? Hát nagyon készül. Szerintem a reggeli óta nem várok más, csak az ebédet. Csirkefarhátból lesz marha pörkölt. Hát az óriási halászlevet jobban szeretem belőle, de végül is megboldog. Na hát majd akkor jó étvágyat hozzá. Hát csak elveszünk vele. Kamerás! Haló! Haló! Kamerás! Kamerás! Haló! Beszarom. Azt. Mi történt idáig? Köszönöm. Akció nélküli horgászat volt idáig nálam, úgyhogy most megpróbálom, és itt a csatornába fogok kettő csukát, jó? Jó, fog, persze, okay. Természetesen. Majd akkor nem egy messzire, és akkor majd igen, szólok, ott jó? Két csukát, jó, oké. Okay. Jó, oké. Okay. Hát van. Itt van kettő. Parti csuka. Meg is érkeztünk a nap nyerteséhez. Ugye még most nagyon korán van, de majd ezután történnek azok az események, amik merőben megváltoztatják a mai végeredményt és a győztes nevét és csapatát. A Sirató öbölnek elnevezett kis partszakaszó, ami azért Sirató, mert ott nem szoktak halat fogni, te fogtál? Na, nem is fogtam halat, de aha. Máshol így. Mit fogtál? Egy 32 centis sügeret sikerült. 32 centis? Bizony, sügérben. Várj, ez... És ezt hol fogtad? A csatornával? Igen, nem, az élőn itt a sarokban. De girisztával, úszóval? Így van, csak de fenék. Ez most pelgető verseny, nem baj? Hát figyelj, nem tudja meg senki, köztünk marad. Várj, egy kis reklám. Ennek a Gigi hogy fog örülni? A Gigi? Igen, oda a Gigi sokos. Aha. Tehát, hogyha ő nincs, akkor mi nincs? Akkor póló sincs. Mit szólsz ez az újdonsághoz, amit a Kalacsi János bevezetett, hogy reggel nem pálinka lesz most már, mivel hogy versenysportról beszélünk, hogy 4 km sprintfutás, az itt kihelyezett kondigépekkel fél óra edzés, és utána pedig meditációs programok vannak, mivel sportról van szó. Én abszolút támogatom, tehát én békaügetésbe jöttem innen, 127 km békaügetésbe. Úgy gondolom, hogy ezután, amit a Kalacsi kitalált, az már csak kis új játék lesz. Tehát ilyen kisipari tanul a Kalacsi hozzá képest? Abszolút. Egyébként támogatom, tehát tök jó ötlet, semmi gond nincsen ezzel. Én még azt is mondanám, hogy úszunk a hal után, tehát nem kell itt ilyen wobblerek, meg ilyen nyavajákkal foglalkozni, tehát úszunk be, és akkor fogjuk meg kézzel. Nagyon, ez az igazi sport hozzáállás. Abszolút, persze. Szuper, szuper jó. Ebéd is sportos ebéd lesz, tehát nem lesz ilyen zsíros, gyomrot megülő ebéd, hanem egyszerűen csak zappel. Hát ott beszéltünk róla, mert meg is van a gubanc, úgyhogy
úgyhogy én már úszok is mindjárt. Ennyi. Na, megtaláltuk a Kalacsi János. Na, mi újság a kocsmában? Hát a kocsmában minden rendben van, nyugalom van, hála jó Istennek, mivel most kint vannak a nyílt vízen a csukássávok. Bocsáss meg, tudod, ez mint a baki parádé. Na, ha menjél is! Reggel mindenki, hát szó nélkül neki áll tornázni, meg körbefutni a tavat. Mindenféle, volt, aki labdát hozott, volt, aki trambulint hozott magával, de olyan is volt, aki egyszerre kettő futógépet, hogy felkészüljenek a versenyre, mivel sporthorgászatról van szó. Hát én sajnos lemaradtam róla, de nagyon jó kezdeményezésnek tartom a sportolást. És János igen kreatív ember. Igen, tehát most már ez lesz mindig. Legalább lefogjuk egy kicsit. Itt voltál a tegnap esti bulin? Nem, mi ma reggel érkeztünk. Mindenki azt mondta, hogy nem volt semmilyen jó hangulat, nagyon rossz volt. Úgyhogy akkor lehet, hogy szerencsétek van, hogy nem. Senki. A János rakott föl pár videót a Facebookra, ott jó volt a hangulat. Végülis az a lényeg az egésznek, hogy úgy történt, hogy minden alkohol megmaradt, és megittek a fiúk az összes almalevet, és baraszlevet megittek. Úgyhogy a sport, náluk ez nagyon fontos. Szia! Szia! Fogtál már valami halat? Nem. Ú, milyen menő a pólód, Muti? Mi van rajta? Milyen hal az? Csuka. Csuka? Te fogtál már halat máskor? Régebben igen. Uh-huh. Meg horgászverseny is, de ott inkább sneci. De ez most az ilyen fenekező horgászat, vagy milyen ez? Mert a többiek azok pergetnek, ez is az? Igen. Tehát perget, ilyen, mutasd meg most, hogy milyen... Aha. Tű, nagyon jó. És apukád, de szoktál menni horgászni? Igen, most is itt vannak, csak ők most elmentek el, és mondtam, hogy én most maradok itt. De menő lenne, fognál most egy halat, igaz? Igen. Pont amikor elmentek, és te meg egyedül. Hát, hogyha sikerül. Nyernél egy jó kis kupát, azt tudnál mutatni az iskolába. Igen. Suliba van más is, aki horgászik, én osztálytársad? Igen, egyik barátom. A Tó utcában lakik, a Örbottyáni. Tónál. Aha, de jó neki. És ott van előtte a Tói csatában mindig lemegy horgászni a apukájával. Aha, de jó neki. És ti honnét érkeztetek? Örbottyán. És neked hogy tetszik ez a Tisza-tó? Tehát én szeretem. Nekem tetszik a Örbottyáni-tó, még a Duna is. Ez is nekem tetszik. Ez a Robinson-szigetek. Az igen. Sétáltál másfelé és megnézted, hogy mik vannak? Igen, egyszer mentünk odáig, utána meg arra mentünk, igen. Na, nagyon jó. Mert tudod, itt is lehet aludni, hogyha itt akar. Igen. De azért ez jó lenne, izgalmas lenne, nem? Igen. Az osztálytársaddal eljönnétek, meg az ő apukája, meg a te apukád, ez a jó nagy buli lenne. Igen. Na, megnézzük, hogy dobod be. Mert én ilyeneket nem nagyon szoktam. Jó, az elég jó lett. Megvárom, hogy hogyha fogsz valamit. Teljesen profi vagy. És szerinted melyik a jobb? Számítógépezni, vagy horgászni? Mind a kettő. Mind a kettő jó? Igen, de nekem vagy telefon, vagy Xbox. Aha. Számítógépezni szoktam. Ja, értem, Xbox. Na akkor megkérdezem, melyik a jobb? Xbox, vagy most itt horgászni a Robinsonon? Hát most egyelőre itt. Na. Főleg, hogy legalább van kutya is, az nagyon jó. Meg... Igen. Ennyi. Na jó, akkor sok sikert neked, jó horgászatod. Én olyan, mint a halakkal együtt élnék szinte. Érzem a lábamon a rezdüléseket. De azt tudod, hogy a tóban el vannak szaporodva az afrikai szopópontyok? Hát, én azt várom itt igazából.
még kölcsön is adnám, ha valakinek szüksége lenne rá. Bár csak fognék már egyet. Egy jó pár évvel ezelőtt a webfishing csapata, webfishing csapata megfogta az afrikai szopóponyot, és sorba is adták többször. Körbeadták többször is. Állandóan szervezi a versenyeit, mindig megnyeri a saját versenyét, ahol csak ő indul. Úgyhogy ők ilyen szerencsések szoktak. Igen. Jó, közel visszük, hogy jó nagy hal legyen. Hát, jó, nem feszít. Ez igen. Ez a mai első? Igen. Na, nagyon jó, és már mindjárt vége a versenyre, de nem üres kézzel, vagyis hát de üres kézzel mész haza, de hogy fogtál halat. Honnét érkeztél? Sziget-Szent Miklósról. Örömmel tudatom, hogy a 12. bolyhos csapatpergető kupa ezennel véget ért, és lényegesen jobb fogási eredményeket tudunk felmutatni, mint a tavalyi évben.